A zsírmáj állapota akkor alakul ki, amikor a májunk zsírral telítődik, aminek következtében begyullad és megduzzad. Amennyiben a zsírmáj állapota nem kerül időben felfedezésre, úgy hosszú távon akár annyira sérülhet, hogy hegesedések alakulhatnak ki a felületén, aminek következtében a máj sejtjei nem lesznek képesek megtisztítani a test vérét. Ebből egyenesen következik, hogy a testünkben különböző méreganyagok fognak felhalmozódni, amik komoly egészségügyi károkat okozhatnak. Sajnos világszerte az emberek közel 25%-a érintett a zsírmáj állapotában, ami leginkább a nem megfelelően megválasztott élelmiszerek fogyasztásából következik. Az olyan élelmiszerek fogyasztása, mint az omega-6 növényi olajok, cukros üdítők vagy az alkohol, mind-mind hozzájárulhat a máj egészségének romlásához. További problémát jelenthetnek a különböző cukros szószok, gyógyszerek, illetve a vírusos fertőzések, és ami igazán aggasztó az az, hogy a kezdődő zsírmáj állapotát a májenzim vértesztek nem képesek kimutatni, csak kizárólag akkor, amikor a máj már jelentős mértékű sérülésen esett át. Az elmondottak alapján különösen fontos megismerni a zsírmáj meglétére figyelmeztető jeleket, amiből most videónkban 9 darabot gyűjtöttünk össze. Így, ha ezeket a tüneteket tapasztalod önmagadon, úgy mindenképpen érdemes lehet azonnali változtatásokat eszközölnöd az étrendedben. Mielőtt azonban tovább mennénk a videónkban, kérlek ne felejts el feliratkozni csatornánkra, és dobj egy lájkot is. Jobboldali vállfájdalom. Amennyiben a jobb válladban rendszeresen tapasztalsz feszességet vagy fájdalmat, úgy akár az a kezdődő zsírmáj egyik árulkodó jele is lehet. Ez a fájdalom akár kisugározhat a nyak, áll vagy a lapocka területeire is. A májunk felelős az epe előállításáért, ami segíti a testünknek megemészteni az ételekből származó zsírokat. Amennyiben a májunk zsírral telítődik, úgy az epe besűrűsödhet, aminek következtében nem fog tudni kiürülni, és gyulladásokat okozhat. Ez a típusú gyulladás akár extra nyomást fejthet ki az egyik idegen, ami a testünk jobb oldalán fut végig, ez pedig végső soron az említett fájdalmat is okozhatja. Hasi zsír. Ha a hasad középső szakaszán nagy mennyiségű zsír halmozódik fel, úgy az nagy valószínűséggel a zsírmáj meglétének egyik figyelmeztető jele lehet. Amikor a máj túlságosan bezsírosodik és már nincs elegendő hely a területén, úgy a zsír kénytelen olyan helyeken felhalmozódni, mint a has területe zsigeri zsír formájában. A zsigeri zsír nagyon veszélyes, mivel képes megakadályozni a szerveink normál működését, illetve megemelheti a vérnyomást, ami akár szívrohamot is eredményezhet. Itt azonban fontos megemlítenünk, hogy nem minden zsírmájban érintett egyén esetében jelenik meg a hasi zsír, így ennek a tünetnek a hiánya még nem feltétlenül jelenti azt, hogy te nem vagy érintett ebben az egészségügyi állapotban. Jobboldali borda fájdalom. A jobboldali borda területén rendszeresen jelentkező fájdalom szintén a zsírmáj egyik árulkodó tünete lehet. Ez a fájdalom típus abból következik, hogy túl sok zsír halmozódott fel a máj vagy az epehólyag területén. Jellemzően ez a fájdalom típus ülő pozícióban jelentkezhet, ezért leginkább az irodai munkát végzők körében fordul elő gyakrabban. Seprűvénák megjelenése. A seprűvénák vagy pókvénák megjelenése akár a zsírmáj jelenlétére is utalhat. A zsírmájban érintett személyek esetében általában magasabb az ösztrogénszint, mivel a máj nem képes megszabadulni a felesleges hormonmennyiségektől. A magasabb ösztrogénszint gyengíti a vénákat a testünkben, aminek következtében megjelenhetnek a pókhálóra emlékeztető vénaformák a bőrünkön. Ezeknek a formáknak jellemzően piros a közepe, amiből kiindulva tovább gyűrűznek a vénák. Emlők megnagyobbodása. A férfi emlők megnagyobbodása vagy orvosi nyelven ginekomasztia szintén a zsírmáj meglétének egy intő jele lehet, ami a felhalmozódott ösztrogén miatt alakul ki, aminek következtében a férfiak esetében női mellszövetek keletkezhetnek. Jellemzően ez a tünet a mellbimbók alatt jelenik meg először, illetve akár a mellbimbók fájdalmával is járhat érintések esetén. Jobb láb duzzanat. Ha a jobb lábad duzzadtabb, mint a bal, úgy ez a zsírmáj meglétének egyik árulkodó jele lehet. Ha a duzzanatba nyomod az ujjaid, úgy azt veheted észre, hogy bemélyedés keletkezik benne, ami abból következik, hogy folyadékkal telített ez a terület. Piszkető kezek vagy lábak. Amennyiben a májunkban túl sok zsír halmozódik fel, úgy az epe miatt a máj egészséges keringése felborul.
Végső soron ez az epe kiszivároghat a bőr alá, aminek következtében viszketőérzést tapasztalhatsz a talpadban vagy a tenyeredben. Pajzsmirigy alulműködés. A pajzsmirigy alulműködés állapota gyakran akár a zsírmály meglétéhez is visszavezethető. A T4-nek nevezett pajzsmirigy hormon májunkba kerülve T3 típussá alakul, azonban ha a májunk zsírral telített, akkor ez a transformáció nem tud végbe menni, aminek következtében a pajzsmirigy működésünk lelassul, és további problémáink lehetnek az anyagcserével is. Tartós letargia. A tartós letargia és fáradtság hátterében számtalan dolog meghúzódhat, azonban ha a májunkban túl sok zsír halmozódik fel, vagy testünk nem képes elegendő epét kibocsátani, úgy a szervezetünk nem fog tudni elegendő mennyiségű zsírban oldódó vitamint felszívni, mint például az A, E, D vagy K-vitamin. Az említett vitaminok hiányában pedig gyengébbnek és fáradtabbnak érezhetjük magunkat. Végezetül az intőjelek áttekintése után íme néhány jó tanács, ami segíthet elkerülni a zsírmály megjelenését, illetve támogatni a májad regenerációját. Kerüld az olyan növényi olajok fogyasztását, mint a kukoricaolaj, szójaolaj vagy a feldolgozott olívaolaj. A gyors élelmiszerek nagyon gyakran ilyen típusú olajok felhasználásával készülnek, ezért is lehet jobb döntés, ha te magad főzöd meg az ételeidet. Főzéseid során törekedj olyan természetes olajok használatára, mint az organikus kókuszolaj vagy az extra szűz olívaolaj. Alkalmazz étkezéseid előtt jó minőségű emésztő enzimeket, mint a betainhidroklorid vagy a pankreatin. Ezek az enzimek hozzájárulhatnak a máj hatékonyabb működéséhez. Limitáld a cukortartalmú élelmiszerek rendszeres fogyasztását, helyettük inkább válasz olyan természetes gyulladás csökkentő ételeket, mint a keresztes virágú zöldségek. Bátran használj máriatövis kiegészítőket. A máriatövis rendszeres alkalmazása bizonyítottan segíthet méregteleníteni a májat. Végül, de nem utolsó sorban próbáld limitálni az étkezéseid és a nassolásaid számát a nap folyamán. A cél az, hogy hagyj elegendő időt a májadnak, hogy feldolgozza a szervezetbe kerülő zsírokat. Amennyiben lehetőséged van rá, úgy érdemes lehet kipróbálnod akár az időszakos böjtöt is. Ezzel most videónk végéhez érkeztünk, és ha hasznosnak találtad a videónkban elhangzott 9 intőjelet, ami a zsírmály állapotát is előrejelezheti, akkor kérlek ne felejts el feliratkozni csatornánkra, lájkolj minket, és bátran oszd meg videóinkat barátaid között is. Köszönjük megtekintésed, hamarosan újra találkozunk!